Üdvözlöm! Balogh Béla vagyok, kedvenc állategészségügyi központ vezetője. Mai napon a diszpláziáról fogunk beszélni. A diszplázia egy idegen kifejezés, sokak számára ismeretlenül hangzik. Azt jelenti latinul, hogy rosszul fejlődött valami. Leggyakoribb esetben a kutyás körökben a csípőizületű diszpláziát szoktuk diszpláziaként rövidíteni. Vagyis a csípőizületnek a rendellenes fejlődése az a betegség, amit ezzel a szóval illetünk. Ez a betegség alapvetően a nagytestű kutyáknál a leggyakoribb, és számtalan okra vezethető vissza a kialakulása. Egyik fő oka lehet genetikai hajlam, amelyet tenyésztési szelekcióval próbálnak a tenyésztők minimalizálni. Másrészt bizonyos táplálási körülmények szintén hozzásegítik a betegség kialakulását, vagy pedig a súlyosbodását. Ezen kívül bizonyos tartási körülmények, a túlontúl mozgásszegény tartás, szűk helyen, vagy pedig régebben láncon tartás hajlamosíthat a betegség kialakulására, de természetesen a túlzásba vitt fiatal korban végzett sportolás, főleg az ugráltatások, padokon, asztalokra történő ugráltatás tud szintén súlyosbítóként hatni. Maga a betegség sok esetben hosszú éveken keresztül tünetmentes, és adott esetben csak egy röntgenvizsgálattal, egy röntgen szűrővizsgálattal lehet a jelenlétét kimutatni. Más esetekben azonban akár már 9-10 hónapos korban jelentős mozgászavarral járó tüneteket tud okozni. A megnyilvánulása a röntgenfelvételen nem minden esetben áll arányban azzal, hogy milyen tüneteket mutat a kutyus. A leggyakoribb tünetek, amik a gazdik számára észrevehetőek lehetnek, az, amikor a mozgás során a lábát nem szívesen nyújtja hátrafele. Például nagyon sok kutya szeret úgy feküdni, hogy fókaként kinyúlik, és a két hátsó lábát, mint mi emberek, hátra nyújtja. Amennyiben a csípőizület érintett ezzel a problémával, sok esetben ez már nem esik jól a kutyának, és ezt a mozgássort nem végzi. Másik árulkodó jel lehet, amikor lépcsőn fölfele haladva páros lábbal, mint a nyúl ugrál fölfele, és nem pedig egyesével szedi a lépcsőfokokat, mint ahogyan az normálisan kellene. A csípőizületű diszpláziás kutyák sok esetben óvakodnak a nagyobb tárgyak átugrásától. Idősebb korban, amikor ennek a betegségnek a súlyosbodása következik be, és az izületi tok megvastagszik, az izületi felszínen csontkinövések keletkeznek, akkor sok esetben egy kis fekvés, alvást követően igen nehezen tud a hátsó lábaira felállni a kutyus, nehézkesen mozog, majd néhány lépést követően úgymond bejáródik az izület, és majd utána könnyebben folytatja a mozgását. Sok esetben a viszonylag kimélő mozgás következtében a hátsó végtagok az elsőkhöz képest vékonyabbak. Érezhetően olyan, mintha egy széles eleje lenne a kutyusnak, jól izmolt mellső lábakkal, és a hátsó lábak ehhez képest vékonyabbak, a csípő kicsit összeesett, kicsit vékonyabb, és sok esetben ezek a kutyák kicsikét púposabban is járnak, hogy próbálják a testsúlyukat az érzékeny hátsó végtagról inkább a mellső végtagokra helyezni. Azt javaslom, amennyiben nagytestű kutyát választottunk kedvencünknek, főképpen, hogyha német juhász, rottweiler vagy mastiff jellegű kutyánk vagyunk a tulajdonosai, akkor célszerű másfél éves kor környékén egy szűrővizsgálattal ellenőriztetni a csípők állapotát, és annak függvényében, hogy a röntgenfelvétel alapján mennyire súlyos fokban érintett a kedvencünk ezzel a betegséggel, lehetséges, hogy elegendő kicsikét sportosabb életmód, főleg itt az úszásra gondolok, ami nagyszerűen tudja erősíteni az izmokat és kiméri az izületeket, vagy pedig izületvédők adásával karban tartani a csípőt. Súlyosabb esetekben azonban szükség lehet valamilyen műtéti megoldásra. A műtéti megoldások számtalan lehetőséget kínálnak, és egyedileg minden esetben külön-külön kell meghatározni, melyik kedvencnél, melyik állatnál, melyik műtéti megoldás tud megfelelő lenni. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket, a következő részben a szemhéjbefordulásról, vagyis az entrópiumról fogunk beszélni.